Alakor. Ezt a nevet kapta az egyik, az ember által legkorábban termesztett búzafajta után az a különleges, prémium kategóriába tartozó biosör, melyet a Gyulavári kastélyban mutattak be. Az előállító cég jelenleg is készít biotejet, de ennek a kereslete nyáron lezuhant, így megpróbáltak egy kiegészítő terméket is előállítani. Ennek kapcsán nem csak arra fordítottak figyelmet, hogy organikus alapanyagokból készüljön a sör, hanem az is fontos célkitűzés volt, hogy finom legyen. Nem csak, hogy egészséges, mert biogazdálkodásban lett termesztve, hanem élvezeti cikk is. Tehát ugye sokan mondják azt, hogy a biotermékek azok igaz, hogy egészségesebbek, de kicsit savanyúbbak, de kicsit kukacosabbak, de kicsit nyomvattabbak, mint a konvencionális termelésből származó termékek. Mi próbáltunk egy olyan terméket kifejleszteni, amiben az ízében nem kell kompromisszumot kötni, egy jó ízvilágú sört kifejleszteni egy nagyon magas beltartalmi értékű alapanyagokból. A sör bemutatóján részt vett Gyula polgármestere is. Komolyabban képesek megállni a piacon, és sokkal kevésbé helyettesíthetők más termékekkel. Görgényi Ernő azt mondta, a minőséget képviselő élelmiszeripari termékek nagy jelentőséggel bírnak a város számára. Ez a sör egészen biztosan ebbe a kategóriába esik. Ráadásul a biominősítés itt nem csak azt jelenti, hogy az ital minden alkotóeleme ökológiai körülmények között lett előállítva, hanem ennél többet is. Ez az Alakor biosör, ez attól több, mint a többi biotermék, hogy tételes ellenőrzést kap, tételtanúsítványt kap, tehát minden egyes feldolgozási lépés, magyarán minden főzés előtt konkrétan az adott tételhez felhasznált alapanyagok ellenőrzésre kerülnek, és gyakorlatilag egy főzetet kísérő tételtanúsítványt kap minden egyes főzet. Bár az Alakor sör nem olcsó, már most közel 100 helyen lehet kapni az országban. A mennyiség jelenleg felfutóban van. Reméljük, hogy éves szinten egy olyan 100-150 ezer liter palackot el fogunk tudni érni. Fontos célunk volt az is, hogy nagykereskedelmi láncokon keresztül minél szélesebb fogyasztói körhöz kerüljön el a termék, tehát nem csak biopiacokon, hanem Spár, CBA, Osan, illetve Nagykerek révén országos szinten és több kereskedelmi pontban lehessen kapni, jelenleg már több mint 100 helyen. A sör előállításában több szervezet, többek között a Magyar Tudományos Akadémia Agrárkutató Központja, egy egyetemi tanszék és a Körös-Maros Biofarm közreműködött.